A Kaposvári Mami júliusi nyereményjátékán 3 szerencsés nyertes sorsolunk, akik a Virágfürdő 2-2 darab családi belépőjét nyerik. Sajnos mégse volt lehetőségünk a helyszínen sorsolni, ezért most Annát fogom megkérni, hogy húzza ki a nyerteseket. Anna? Mutasd a papírt kamerának. Natibva az egyik nyertesünk. Következő. Jó, kamerának mutasd a papírt. Tamasné. Tamásné. Harmadik nyertesünk pedig Szilvi 74. Köszönjük szépen! Gratulálunk a nyerteseknek!